Mi lenne, ha egyetlen politikai döntéssel eltörölnék a trianoni határokat, és újra létrejönne Nagy Magyarország? Nem nosztalgikus álomról beszélünk, hanem egy olyan forgatókönyvről, ami azonnal átrendezné Európa erőviszonyait, gazdaságát és stabilitását. Ebben a videóban átvesszük, hogy mi lenne, ha eltörölnék Trianont. Jó szórakozást! 1920-ban a trianoni békeszerződés Magyarország területének mintegy kétharmadát elcsatolta, és a lakosság több mint fele új államokhoz került. A döntés nem csak határokat húzott át, hanem gazdasági rendszereket vágott szét. Ipari központok, nyersanyagforrások és közlekedési hálózatok kerültek külön országokba. Több millió magyar kisebbségként élte tovább az életét, ami hosszú távú politikai és társadalmi feszültségekhez vezetett. Ha ezek a határok egyik napról a másikra eltűnnének, a mai szomszédos országok közül több gyakorlatilag újraértelmezésre szorulna. Szlovákia elveszítené teljes déli és központi területeit, Románia Erdély nélkül komoly gazdasági és identitásbeli csapást szenvedne, míg Szerbia és Ukrajna is jelentős régiókat veszítene. Ez nem pusztán területi kérdés. Több 10 millió ember kerülne egyik államból a másikba, teljesen új politikai és jogi környezetbe, gyakran a saját akaratuk ellenére. Egy ilyen ország körülbelül 325 000 négyzetkilométeres lenne, ami Európában közepes méretnek számítana, de regionálisan már jelentős erőt képviselne. A népesség 25-30 millió fő körül alakulna, ami komoly belső piacot jelent. A gazdaság viszont erősen vegyes képet mutatna. Fejlettebb nyugati és központi régiók mellett elmaradottabb keleti és déli területek jelennének meg egy rendszerben. A GDP összességében nőne, de az egyfőre jutó teljesítmény várhatóan csökkenne az eltérő fejlettség miatt. A pénz nem kérdése kulcsfontosságú lenne. A forint nagyobb mozgásteret adna, de gyengébb nemzetközi bizalmat élvezne, míg az euró stabilitást hozna, viszont szigorúbb gazdasági kereteket kényszerítene ki. Reálisan egy hosszabb átmenet után az euró bevezetése lenne a cél. Nyelvi és etnikai szempontból az ország rendkívül sokszínűvé válna. A magyar mellett jelentős román, szlovák, szerb és ukrán közösségek élnének együtt. Ez kulturális gazdagságot adna, ugyanakkor komoly politikai és társadalmi feszültségek forrása is lehetne. Az időzóna egységes maradna, de a keleti régiók integrációja logisztikai kihívásokat hozna. A főváros továbbra is Budapest lenne, amely még nagyobb politikai és gazdasági központtá válna. Mellette olyan városok erősödnének fel, mint Kolozsvár, Pozsony, Debrecen, Szeged és Temesvár. Ezek egy erős, többközpontú városhálózatot alkotnának, de a rivalizálás és az erőforrásokért folytatott verseny elkerülhetetlen lenne. Egy ekkora és ennyire változatos ország turisztikai szempontból rendkívül erős lenne. A Balaton, az erdélyi hegyvidékek, történelmi városok és kulturális keveredések együttesen Európa egyik legváltozatosabb desztinációjává tehetnék. Ez komoly bevételi forrást jelenthetne, ha megfelelő infrastruktúrával és marketinggel párosulna. Egy ilyen változás valószínűleg sokkolná a nemzetközi rendszert. A szomszédos országok egyértelműen elleneznék, az Európai Unió és a NATO pedig destabilizáló lépésként értékelné. Gazdasági szankciók, politikai elszigetelődés vagy akár komolyabb konfliktusok is kialakulhatnának. Ugyanakkor egy jól működő, stabil Nagy Magyarország idővel regionális hatalommá válhatna, amely új gazdasági és politikai egyensúlyt hoz létre Közép-Európában. A témáról szóló vélemények két véglet között mozognak. Egyesek szerint egy ilyen ország gazdasági és politikai nagyhatalommá válna, mások szerint azonnali káosz és szétesés következne. A valóság valószínűleg a kettő között lenne. A siker kulcsa az integráció minősége lenne. Autonóm régiók, erős gazdasági reformok és stabil politikai rendszer nélkül a belső feszültségek könnyen felülkerekednének. Összegzésképp. Nagy Magyarország létrejötte nem egyszerű visszatérés lenne a múlthoz, hanem egy teljesen új állam születése, új problémákkal és új lehetőségekkel. Lehetne egy erős, sokszínű gazdasági központ, de ugyanilyen könnyen válhatna instabil, konfliktusokkal terhelt országgá is. A lényeg nem a térképen húzott vonalakban rejlik, hanem abban, hogy egy ilyen rendszer képes-e működni a valóságban. Mit gondolsz? Érdemes lenne újra húzni a régi határokat? Nektek is fáj Trianon? Írd meg kommentben. Ha érdekesnek tartottad, és szeretnél hasonló tartalmat fogyasztani egy tál popcorn mellett, iratkozz fel, és oszd meg a videót, hogy barátaid is ilyen élményben gazdagodjanak.